Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Kedves testvéreim, Isten tiszteletünk elején akkor keressük ki a 197-es számú dicséretünket. 197-es számú dicséretet próbáljuk énekelni végig. Az Úr szent bárányára leteszem bűnömet. Az Úr szent bárányára leteszem bűnömet, szent keresztje aljába nagy nyugalmat lelek. Az szívem mindenestől az Úr elé viszem, megtisztul minden szentől a Jézus vérében, a Jézus vérében. Megtörve és üresen adom magam neki, hogy újjá ő teremtsen, az űrt ő töltse ki. Minden gondom keserben az Úrnak átadom, ő hordja minden terhem, eltörli bánatom, eltörli bánatom. Örök őszfára állva a lelkem megpihen. Nyugszom atyám házába, Jézus kegyelmében. Az ő nevét imádom, most mindenek felett. Jézus az én királyom, imámra felelet, imámra felelet. Szeretnék lenni, mint ő, alázatos szelíd. Követni híven, mint ő, atyám parancsait. Szeretnék lakni nála, hol mennyei sereg, dicső harmóniába, örök imát rebeg, örök imát rebeg. Helyünkről felállva imádkozzunk. Hatalmas Istenünk, köszönjük, hogy ma is megállhatunk a Te színed előtt. Köszönjük, hogy elébed vihessük szükségeinket, sóhajainkat, óhajainkat, lelkünk mélyéről való fölkiáltásainkat. Köszönjük, hogy elmondhassuk őszintén néked az igényünket, hogy veled együtt akarunk lenni, hogy ebben a testvéri közösségben akarunk épülni és megerősödni, és erre hozzád folyamodunk, mert csak nálad erősödhetünk meg, mind testileg, mind lelkileg, mind a hitünkben. Így kérünk, hogy munkálkodj bennünk, hogy őszinte bűnbánatot tudjunk tartani. Tekints reánk irgalmaddal, ne ítélj el bennünket,
hanem bocsásd meg bűneinket, és emelj fel minket. Így kérünk, hogy szent lelked által vezérelj ma is bennünket, a te szent igédből, az egy igaz, egyenes, hozzád vezető úton. Amen. Kedves testvéreim, hallgassátok meg Istenünk igéjét, a tegnapi témához kapcsolódó igerészt, amely megtalálható Lukács evangéliumában, annak 22. fejezetében, az 54-től a 62. versig, majd a 61. és 2. versből kiemelt részekre fogunk különösen figyelni. Miután pedig elfogták őt, elvitték és bekísérték a főpap házába. Péter pedig távolról követte. Mikor az udvar közepén tüzet raktak és körülülték, Péter is leült közéjük. Amint ott ült a tűz világánál, meglátta őt egy szolgáló, szemügyre vette, és így szólt, ez is vele volt. Ő azonban letagadta, ezt mondva, asszony, nem ismerem őt. Röviddel ezután más látta meg, és ezt mondta, te is közülük való vagy. De Péter így válaszolt, ember, nem vagyok. Körülbelül egy óra múlva más valaki is bizonygatta, de bizony ez is vele volt, hiszen ő is Galileából való. Péter azonban ismét tagadta, ember, nem tudom, mit beszélsz. És amikor ezt mondta, egyszer megszólalt a kakas. Ekkor megfordult az Úr, és rátekintett Péterre. Péter pedig visszaemlékezett az Úr szavára, amikor azt mondta neki, ma mielőtt megszólal a kakas, 3-szor tagadsz meg engem. Azután kiment, és keserves sírásra fakadt. Ekkor megfordult az Úr, és rátekintett Péterre. Azután Péter kiment, és keserves sírásra fakadt. Eddig Isten írott igéje, a gyülekezet foglaljon helyet. Kedves testvéreim az Úr Jézus Krisztusban, mivel ma is bűnbánati Isten tiszteletre gyűltünk össze, ennek az összetett szónak egy kicsikét a második felére fogunk figyelni, a bűnnek a megbánására, a megszomorodásra, a bűn belátása után, és az esetleges összetörésre, ami akár ilyenkor be is következhet. Megint egy jól ismert történettel találkozunk. Tegnap arról beszéltünk, amikor Jézus előre mutatja Péternek, hogy ez meg fog történni, és Péter büszkélkedve mondja, hogy sose tagadná meg Jézust, és vele börtönbe, vele halálra kész menni. Ma pedig erre a másik jól ismert történetre figyelünk, amikor Péter ténylegesen megtagadja Jézust. Mi is történhetett itt? Ugye messzi távról könnyű ítélkezni, könnyű átlátni a történteket. De meglepetésképpen az egész tanítványi sereg számára, Jézus számára nem annyira, rátámadnak Jézusra a Gecsemáné kertben, elviszik, mint egy utolsó gonosztevőt, és Péter nem szökik el teljesen a többi tanítvánnyal együtt, hanem Péter méghozzá bátorságot mutat, mert ő igaz, hogy biztonságos távolságot tartva, de követi Jézust. Péter kíváncsi, és akarja látni, hogy mi lesz az ő urával, és ezért olyan helyzetbe keveri magát, amely veszélyes is lehet az ő számára. Péter ebben a helyzetben bizonyára félt, mert látjuk, hogy reagált. És amikor szemügyre veszik, felismerik,
és kérdezik, hogy Jézushoz tartozik-e, megijed, és egy gyors kibúvót talál. És valószínűleg, szinte biztos, hogy nem az urának a megtagadása Péternek itten a szándéka, hanem mint ahogy sokan, ha egy hirtelen, kellemetlen helyzetbe jutunk, amit gyorsan ki tudunk találni, ami először az eszünkbe jut, azt cselekesszük. És Péter itt hirtelen kitalálja, hogy talán azt a legjobb mondani, hogy nem ismeri a vádlottat. Lehet, hogy ezt teljesen pozitív szándékkal tette, mert hogyha bevallja, hogy ő Jézushoz tartozik, lehet, hogy őtet is elfogják, sőt, nagyon valószínű. És ha őtet is elfogják, vagy őtet is vallassák valahol, vagy a vallatásig bezárják egy cellába. És ha Pétert is elfogják, és egyik-másik tanítvány sincs ott szemtanúnak, akkor ki fog beszámolni a többieknek? Ez a rögtönzött válasz, hogy nem ismerem az Úr Jézus Krisztust, ez lehet, hogy azért is volt, hogy ő szemtanú maradhasson, hogy a többi tanítvány is értesüljön, hogy mi lett az Úrral, hova vitték azután, mi vár rá holnap. Ez egy nagyon naív viselkedésnek is számítható, jó szándékú cselekedetnek. De mi már az idő távlatából igenis látjuk, hogy Péter azzal, hogy megtagadja a Jézushoz való tartozását, hűtlen. Péter ebben a helyzetben áruló. Péter ebben a helyzetben gyáva. És igenis szörnyű bűnt követ el. És elköveti egyszer, elköveti kétszer, egy egész óra szünet következik be, és még mindig ott van, követi az eseményeket, elköveti harmadszor, megszólal a kakas, semmi. Ott van Péter, az ő kicsike bűnöcskéjével, de a cél, hogy ő értesüljön, hogy mi van az Úrral, megindokol mindent. De egyszer megtörik Péter lelki állapota, mert azt olvassuk, hogy egyszer csak rátekint az Úr. Milyen szörnyű lehetett ez a tekintet. Ahogy Jézus ott bent van, és vádolják, és folynak az események, kint alig lehet hallani, de ha nagyon törekszik az ember, követhető minden, és egyszer csak Jézus nem figyel semmire, ami vele történik, hanem kinéz Péterre, ott a tűz mellé, és a szemébe tekint. Rátekint az Úr. Gondolkoztam, hogy mi minden lehet az Úr tekintetében. Akkor ott, amikor rátekintett Péterre, és amikor rátekint a mi életünkre. Belegondoltam, hogy úgy, ahogy le van írva a Jelenések könyvének az elején, hogy az Úr tekintete lángoló tűz volt, olyan, mint maga a napsugár, ez is benne volt abban a tekintetben. Benne volt, ott meggyalázott voltában és a tekintetben az isteni hatalom és az ítélet, amely látja Péter hűtlenségét, árulását, amely látja Péter gyávaságát, és átvilágítja Pétert, mint egy napsugár erejű, lelki lámpa. Benne van a tekintetben ez a szigor, ez az ítélet és hatalom. Ugyanakkor biztos vagyok benne, hogy Jézus tekintetében az Ézsaiás 42-ben leírt csendesség és szelídség is benne volt. Az a szelídség, amely arról szól, hogy ez az Úr, ez az Isten szolgája, a füstölgő mécsest nem oltja ki. Pedig Péter hite ebben a tekintetben, ebben a pillanatban
nem volt több egy pislákoló mécsesnél. Benne volt ebben a tekintetben az a gyengétség, amely a megrepett nátszálat nem töri össze. Péter ettől a tekintettől nagyon összetör, de nem végképp. Nem tapossa ki a lángot Péter hitéből, Péter életéből az Úr, ez a nagy hűtlenség ellenére sem. És bizonyára az isteni tekintet, amellyel az ároni áldásban találkozunk, az is benne volt ebben a Jézus tekintetében. Az a tekintet, amely áldásként ránk ragyog, és felénk fordul, még a bűnös állapotunkban is, az isteni békességgel, az isteni irgalommal, az isteni könyörületességgel. Értette, vagy sejthette Péter ebben a tekintetben a hatalmas urat, amely elítéli, amelynek a szentségétől nagyon messzire esett ez a cselekmény miatt, de érezhette az Úr szelídségét is és áldását is, hogy ilyen bűnös voltába is nem zavarja el végképp. Történnek az események, az első megtagadás, második, harmadik kakasszó, és mennek az események, mindaddig még az Úr tekintete rá nem szegeződik Péterre, és az Úr tekintete mindent megváltoztat. Az Úr tekintete nélkül a bűn a szürke területben van. A bűn az olyan dolog, ami logikusan elfogadható, ártalmatlannak tűnő cselekedet. Valami, amit megteszünk azért, hogy ne sértsünk meg másokat, valami, amit megteszünk azért, hogy egy kicsikét könnyebb legyen az élet, valami, amivel úgy gondoljuk, hogy senkinek nem ártunk, csak egy kis bűnöcske. Semmi veszélyes. És lehet, hogy tudjuk, hogy nem kéne megtenni, de mivel nem is olyan rossz, nem is olyan súlyos, úgy érezzük, hogy belefér. És megtesszük. És lehet, hogy még meg is bánjuk azt, hogy megtettük ezt a kis bűnt. Bocsánatot is kérünk Istentől. De mivel ez csak egy bűnöcske, amivel igazán nem is ártunk, újra megtesszük majd. De amikor az Úr tekintete ránk szegeződik, akkor megérinti az egész életünket, átvilágít bennünket, egész lényünkre rászegeződik, és rájövünk, hogy a mi kis bűnöcskénk igazából mennyire óriási, mennyire meg van mérgezve, és mennyire halálos. És az Úr tekintete által megutáljuk ezt a kis ártatlannak tűnő bűnöcskét, és megutáljuk a bűnös hajlamunkat is. Az Úr tekintete által megkeseredünk, és átéljük a fájdalmat, amit az Úrnak okozunk, azzal az ártalmatlannak tűnő bűnnel, átéljük azt a hasadást, mert a bűnt választva elszakítjuk magunkat az Úrtól, és átéljük azt az ürességet, és azt, hogy az a kis bűnöcske olyanokká tesz minket, mint akiket legjobban elítélünk az életben. Az Úr tekintete elítél, de megtérésre hív. Az Úr tekintete szigorú, de szeretettel van tele. Az Úr tekintete olyan, hogy benne van az, hogy bűnös létünkbe is meghalt érettünk, azért, hogy elnyerhessük Isten áldását. Hogy azzal az ároni áldásban lévő tekintettel is hozzánk tudjon fordulni. Éljük azért át teljesen ezt a tekintetét az Úrnak.
engedjük be egészen az életünkbe. Vagy ha úgy érezzük, hogy már átvilágított bennünket, már rég szembenéztünk így az Úrral, akkor emlékezzünk vissza erre a tekintetre. Emlékezzünk vissza, hogy mennyire össze voltunk törve, amikor először felfogtuk, hogy mennyire megbántottuk, megsértettük, gyilkosan megtámadtuk a mi Urunkat. Különösképpen ebben az időszakban, a húsvéti bűnbánati időszakban engedjük közel magunkhoz ezt a tekintetet, éljük át annak a mélységeit, és nyerjünk belőle. Ne maradjunk ott lent a földön, hanem ebből a tekintetből éppen nyerjünk erőt, lássuk meg, hogy mi mindenből húzott ki bennünket az Úr. Lássuk meg, hogy mennyire megváltoztatta már az életünket. És csodálkozzunk el abba, hogy mennyi mindenre lehet még képes az életünkben. Adjunk ezért hálát az Úrnak, egész életünkkel. Minden egyes nappal, amivel megajándékoz bennünket, minden egyes tehetséggel, amivel felruház minket. És ünnepeljük, dicsőítsük az Urat, mert ránk tekint, és nem hagy minket a sárban, hanem felemel, ránk tekint, és nem hagy minket összetört nátszálként, hanem meggyógyít és felépít bennünket. Amen. Imádkozzunk, felelvén a hirdetett igére. Hatalmas Istenünk, olyan félelmetes visszagondolkozni arra, hogy milyen is, amikor átvilágít minket a Te tekinteted, amikor csak ránk figyelsz, és benne van a Te áldó szándékod, benne van a Te bűnbocsátó irgalmad, de benne van az a tüzes, hatalmas tekintet is, amely által látjuk mindazt, ami hasadékot képez közted és köztünk. Mindaz az alkalom, amikor a bűnt választottuk, nem téged. Mindaz az alkalom, amikor a világot és a világiakat szerettük, és nem téged. És látjuk hajlandóságunkat is, hogy olyan könnyen újra a világot választhatnánk. És ezért lábadhoz borulunk, hogy könyörülve rajtunk, óvj meg minket a kísértésektől. Óvj meg minket a bukásoktól. Mert nélküled olyan mélyre tudunk esni, olyan gyorsan. Hadd legyünk úgy a tekintetedben, mint az atyának a gondviselő tenyerében lévő gyermekek, akiket megőrzöl a tisztaságban, megőrzöl a jóságban. Ruházz fel minket, Urunk Jézus Krisztus, a Te szentségeddel, hogy tiszta lelkiismerettel megállhassunk az Istenünk előtt, nem az érdemünk miatt, hanem miattad, mert Te ezt lehetővé teszed. Készíts így bennünket az úrvacsorára is. Készíts bennünket arra, hogy még közelebb tudjunk jutni hozzád, és hogy teljes egészében át tudjuk élni megváltásunkat a Te színed előtt. Légy velünk most és örökkön örökké. Tarts meg minket egészségesen, testileg, lelkileg, hogy semmi ne tarthasson minket távol tőled. Legyen gondod családtagjainkra, szomszédjainkra, falubeli testvéreinkre. Irgalmazd nekik is, és világítsd át az életüket. Vonzad őket a világosságban, hogy együtt tudjunk téged dicsőíteni, együtt tudjunk néked örülni. Áldjuk a Te szent neved, mert megváltó, szerető Isten vagy, mert felépítesz minket, lelkiházzá, szent papsággá, aki téged tud hirdetni a népeknek, és aki nevedet tudja áldani szavakban és cselekedetekben. Az Úr Jézus Krisztusért kérünk, hallgattassék meg az imádságunk. Amen. Egy csendes percbe vigyük most Istenünk színe elé személyes fohászunkat.
Áldott az Úr, aki meghallgatja szívünk néma fohászát, aki ránk tekint irgalmas tekintetével, aki nem ítél el, hanem magához ragad bennünket. Ezért most helyünkről felállva mondjuk el közösen az Úr Jézus Krisztustól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Foglaljunk helyet. Legyetek irgalmasok, mint atyátok is irgalmas, adjatok és adatik néktek, mert amilyen mértékkel ti mértek, olyan mértékkel mérnek viszonzásul néktek is. Hirdetéseket illetve hirdetem, hogy holnap egy különleges bűnbánati alkalmunk lesz, passiós történet, felolvasás, imádsággal, énekléssel, szintén délután este felé 6 órai kezdettel. Pénteken szeretettel várunk mindenkit nagypénteki istentiszteletre 9 órától, vasárnap húsvéti úrvacsorás istentiszteletre 9 órától, majd hétfőn is húsvét hétfői istentiszteletre 9 órától. És csütörtökön az iskolások számára megemlíteném, de a szülők külön fel vannak szólítva rá, hogy várjuk a gyermekeket egy külön gyermek alkalomra, ha jól tudom, 10 órától délig. Az Úr legyen gyülekezetünk őriző pásztora. Záró énekként, visszaemlékezvén a hallott történetre, életünkre, énekeljük a 302-es számú dicséretet. A 302. dicséretnek 4 rövid verse van, így kezdődik. Szelíd szemed, Úr Jézus, jól látja minden vétkemet. Szelíd szemed, Úr Jézus, jól látja minden vétkemet. Szelídje meg, ne vesse meg, szelíd szemed, Úr Jézus. Szelíd szemed, Úr Jézus. Tekintsen rám harmoskáló, adjon békét, bocsánatot. Szelíd szemed, Úr Jézus. Szelíd szemed, Úr Jézus. Tudom, hogy vádat is emel, vétkeztem én, ítéljen el. Szelíd szemed, Úr Jézus. Szelíd szemed, Úr Jézus. Elítél, bár lásd én megint, csak várom, hogy majd rám tekint. Szelíd szemed, Úr Jézus. Helyünkről felállva kérjük Istenünk áldását. Istennek népe, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged.
Világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad. Fordítsa az Úr az ő orcáját te reád, és adjon békességet néked. Amen. Eltávozzon hajlékodból, Istenem, de te azért mindörökké légy velem. Véss szívembe szent igédnek szavait, hogy vezessen a szeretet és a hit. Amen. Áldás békességet!